Sziasztok, én Aki Gamer vagyok, és jelentkeznék egy Ultimate Team-es pack opening-gel. Csak egy csomagot fogunk bontani, egy 7500-asat. Reméljük, jót fog bedobni. Nézzük. Nem, megvárjuk még. Alaba jön. Nekem az szokott szerencsét hozni. Na, Cahill. Messi, dobjam már egy darabot. Vidal. Falcao. Vidal. És végre bedobott egy elabását, nézzük. Igen? Reméljük valami jó lesz benne. És nézzük, semmit se dobott, szokásos. Hát, ez a 7500 pénzpazarlás volt. Küldöm is őket a gátolódási listára. És hát ez volt a 7500-es pack opening. Én köszöntöm a figyelmet, Aki Gamer voltam. Sziasztok!